Egy újabb kempingben vagyunk, a címen olvasható településem. Ez itt a kis házunk, teljesen jó, van benne zuhanyzó, saját WC, stb. Úgyhogy kényelmes. Amit itt először előjáróban meg szeretnék mutatni, hogy az a kutya hozzánk szegődött. Megpróbáltuk az előbb, amikor úsztam, mindjárt meg is mutatom a tavat, belerakni itt a helyi dolgozó emberekkel a kocsijuknak a hátuljába, de nem akarta, még a sonkával sem. És egy 50 méteres sétával elértünk ide a tóhoz. Gyönyörű szép hegyek vannak itt közvetlen mellettünk. Amikor megérkeztünk ide, akkor még nem volt nyitva az információs pult, és igazából itt egy kört sétáltunk, és ott a tónak a végébe pontyok napoztak, de én nem tudom, tehát szerintem lehettek vagy 10 kilósak. Holnap megpróbálok róla felvételt csinálni, mint ahogy itt a víz közepén is, nem tudom, hogy mennyire látszik az a ház, az ugye a víz közepén van. Tehát egy ilyen, azt olvastuk így az interneten, hogy úszik a vízen, és úgy lehet kibérelni. Nagyon jó idő van, olyan fél 8 van este. Ott a hátam mögött van ilyen úszoda is, ami ugye fűtött, meg stb. De hát én nem is értem igazából az embereket, hogy itt van egy ilyen tó, ugye? Ahogy itt látszik a hátam mögött, és gyakorlatilag hát bemennek abba a klóros vízbe. Úgyhogy hát kicsit egyébként furcsa a dolog. És hát ugye megmutatom, hogy itt állok most. És ugyanígy, ahogy tettem egy kört, ott látszik ugye az autó, azt a házat vettük ki. Most ma este sütögetni fogunk. A probléma az igazából az volt, hogy hoztuk a mi kis sütőnket, ami ugye fával meg szénnel működik, és ugye itt azt mondták nekünk az információnál, itt a recepciónál, hogy gyakorlatilag tilos, mert hogy szárazság van, meg veszélyes. Úgyhogy hát ki kellett kölcsönöznünk egy ilyen gázzal működőt. Nem baj, hát még sosem csináltuk, most kipróbáljuk, hogy milyen lesz. És egy kicsit ráközelítve itt mutatnám meg ezt a kivehető épületet, bungalót, mobilomot. Az a jellegzetessége ugye, hogy a vízen van és úszik, és ugye csónakkal lehet megközelíteni. Jó pofa dolog egyébként. A tó mellett állva ugye ilyen hegyeket lehet látni. Nagyon-nagyon szép környezet. És itt ebben a tónak ezen a részén láttam már többször is ilyen körülbelül, hát nem tudom, fél méter hosszú halakat, valami iszonyat nagy, valószínűleg ponty, én annyira nem értek hozzá, próbáljuk meg filmezni. Hát nagyon remélem, hogy fog látszani a felvételem, szabad szemmel látszik, aha, itt mennek el a halak, szép méretesek. Hát itt körülbelül ugye látszik, hogy 20 darab, nagyon jól néznek ki. Ugye itt lehet horgászni, és aki szereti, nézzük meg még egy kicsit őket. Igen, ott van egy egész csapat. De rengetegen vannak. Ugye itt valószínűleg melegebb a víz, bent ott a mélyben, és itt élvezik a napozást. Most aztán nagyon jól lehet őket látni. Rengeteg van. Itt a tónak a másik oldaláról is megmutatom ezt a vízben lévő kis házikót, hogy ott van az a kék csónak, és azzal tud kikötni. Azt is megmutatom nem sokára, hogy hova. Itt egy fekete hal is úszkálgat és keresi az ételt.
és itt van a kis vízen lévő házikó. Természetesen nem csak nagy halak vannak a tóban. A kemping területén ugye van egy szép jó kis csúszda is a gyerekeknek, ez tök jó. Viszont ami mellette van, hát igazából vannak is bent, úgyhogy nem fogok nagyon közelebb menni, de fűtött medence. És ugye itt állok a tó partján, itt van a víz. Tehát igazából 50 méterre a tó mellett egy klórozott meleg víz. Tehát igazából nem is nagyon értem, és hát ugye itt ki van építve a túloldalom. Tök jó kis homokos part, meg minden, tehát ide teljesen nyugodtan le lehetne hozni a gyerekeket. Tehát ugye meg lehet nézni, hogy nem olyan drasztikus mélységben mélyül. Itt ugyanúgy lehetne játszani, és nem azt a klóros valamit szagolja az ember. Hát kipróbáltuk, de tehát én mindig is ebbe a tóba fogok fürödni az itt létünk alatt. Ugye ott egy kb. 50 méterre ott van egy kis tég. Én gyanítom, hogy ugye ennyi utat kell megtenni. Ott van az a kis, középen az a kis házikó, ugye azzal kell idáig eljönni, mennyi lehet 100-150 méter. Úgyhogy ez jó pofa dolog, egyedi. Tehát én még igazából nem láttam ilyesmit, menjünk fel oda a stégre is. Megérkeztünk ide a stégre, úgyhogy ki tudunk szépen gyalogolni, egész a végéig, és ott van gyakorlatilag a kis házikó. Hogyha elnézünk ugye jobbra, itt vannak ezek a kis mobilomok, ott az a fekete autó, az a miénk. Ezt megmutatom egy kicsit nagyobban is, hogy ott van a ház. És ott van a házunk. Nagyon-nagyon jól néz ki egyébként, tényleg. Jó itt is lenni. Ott láttuk a halakat, ugye a túloldalon, és hogyha itt elnézünk jobbra, itt vannak ugye a kis bungalók, és ott a fekete kocsi, amilyenk. Itt bal oldalt ugye ilyen sátrakat lehet úgymond kivenni, oldalt lehet fölmenni, és 1 méterre ott van a víz. Jó pofa. Csak hát ugye, ahogy olvastuk, nincsen benne fürdőszoba, és ugye el kell bandukolni egy jó 200 métert, úgyhogy igazából mi ezeket a házakat választottuk. Egy pár képkockát bemutatnék a következő este is, 7:30 van, még nagyon szépen süt a nap, félmeztelenül vagyok még, úgyhogy olyan 25 fok körüli az idő. Ezek a hegyek valami csodálatosak, nagyon jó úgy sétálni. Itt ez a kempingben egyébként a felső út. Itt, hogyha alul megmutatom, ott közvetlenül látszik, hogy a vízpart mellett van egy másik út is. Én most itt fent jövök. Egyébként itt a kemping körül az alsó úton, tehát a legrövidebb kerülés a tó körül, az 900 méter. Lefutottam, mert futottam 3 kilométert ma reggel. Nagyon-nagyon jól esett az is. Úgyhogy holnap reggel valószínűleg, hogy megyek szintén. Innen jöttem. Ott kezdődnek ugye ezek a mobilom sorok. Itt látható, hogy itt vagyok most egészen a kerítés mellett, és megmutatom a kilátást innen a tóra. Ez azt hiszem, hogy önmagáért beszél.
És ugyanebből a pozícióból szintén a hegyek. Ez meg itt a túloldala a kempingnek. A másik sarkában vagyok, itt is szintén ilyen mobilomok vannak. Ez itt egy másik szeglete a kempingnek, amit látszik, betonút van, meg nagyon szépen rendezett, tehát gyakorlatilag olyan, mint egy kis város. Ez a negatívuma, ugye a mi oldalunkkal szemben, hogy itt nincsen rálátás a tóra, és gyakorlatilag időbe telik, mire az ember eljut a vízhez. De amúgy nagyon jól néz ki, meg szépen karban van tartva. Tegnap ugye nem tudtam lefényképezni az úszodát, ezt a fedett úszodát, hát gyakorlatilag ilyen a látványa. Amúgy jó, meg tényleg szép, meg minden, csak előbb elmondtam róla igazából a véleményemet. Ott lakunk szemben, ott a két sátor mögött. Ez itt ugye gyakorlatilag a fürdési alkalmatosság, úgymond a strand része. És itt a gyönyörű szép kilátás. És itt érkeztünk meg a túloldalra. Itt vannak ugye ezek a sátras házikók, amiről már beszéltem. És itt a másik mobilomsor. Ez ugye különbözik a előbb mutatottakhoz. Meg nincs betonút, meg stb. Viszont hát ennyire van a vízpart. Tényleg egy 50 méter, tehát meg lehet nézni, ott a fekete autó. Ennyit kell sétálni, és bele is lehet menni a vízbe. Most éppen nincsen kiadva ez a sátras házikó, úgyhogy föllopózunk a erkélyére, remélem, hogy nem lesz belőle probléma. És ez ugye gyakorlatilag itt van egyből a vízpart. Itt a bejárata. Ugyanúgy a másik is ilyen lehet. És hát azért, ha itt ebben a pozícióban van most a kamera, ahol körülbelül a szék, azért ez nem olyan rossz. És ott van ugye szembe a part, ahonnan ugye kiépítve be lehet menni. Innen ugye nem kiépítve, de gyakorlatilag ugyanaz a történet. Jó kis sátorház ez igazából, sajnos belátni nem lehet, csak hát ugye faniterek nincsenek benne, de amúgy jó. Kilátás az jó, azt el lehet mondani.